Like Tibor Nyelasi, Sandro Kotsis, Okay. and then Puskas. Hajam már elmokásra. Ugye úszni itt most mondták a helyiek, hogy az nem ajánlott, mert az csak egy másodpercig tartanak, annak ellenére, hogy nem látjuk a krokodilt, ők itt vannak. Üdvözlet Borneóból, a világ legvadabb helyéről. A szigeten 3 ország osztozik, mi most a maláj részre fogunk érkezni. Egész pontosabban a cicák városába, Kuchingba. Érkeztünk a Semengok parkba, megnézni az orángutánokat. Természetesen ez az időszak nem a legjobb arra, hogy megnézzük őket. Hova tovább? 57 napja nem jöttek az etetőállomásra, mivel most van nekik saját táplálék. Az őr azt mondta, most kérdeztem, hogy az orángután kiválaszt magának egy gyümölcsfát, mert most van a gyümölcs szezon, akkor ameddig teljesen le nem eszi azt a fát, ami eltarthat 2-3 napig, akkor addig ott anyázik, és utána, amikor leette, akkor alszik 1-2 napig, és akkor megy a következő fára. És most mindenféle gyümölcs érik, úgyhogy tudnak válogatni maguknak kedvükre, amit ők adnak nekik, az banán, alma, és csak ilyen egyszerűbb gyümölcsök, amit nagyon unalmasnak talál az orángután, és csak akkor jön, hogyha nincs más. Ott van az etető platform egyik, a másik ott van hátul, csak épp nem jön senki, aki tudnának etetni. Hirtelen ötletű vezérelve bejöttem én is egy fodrászhoz, mert a Tibor keres egy fodrászt, de már nem jó kezdődik, mert szárazon fogják levágni. Utána fogja megmosni. Mivel van idejük, és le van nőve a hajam, ezért be is lesz festve. Mutatom mindjárt a végeredményt. Sokkal jobban sikerült ez a hajvágás, mint ahogy eredetileg terveztem. Lett belőle festés, ápolás, mert most valamilyen pakolást raktak rá, amit nagyon puha lesz. Rettentően hideg, és már olyan, mintha szétfagyott volna a fejem. Hajam kész, nagyon-nagyon elégedett vagyok. On top Court Hair Salon, hogy valaki ide jön, akkor ajánlom. Az ára, majd mindjárt kiszámolom, valamilyen puhítókezelés, hajfestés, vágás, mosás, összesen 155 maláj ringgit volt. Ami 28 font kb. Tibor halászlevet akar tenni karácsonyra, úgyhogy majd most megkapja. Most kaptam meg. Kicsit csúszva, kicsit másféle, más hallal, de halászlé. Nem panaszkodhat. És rizssel tálalták. Itt Borneón. És megkóstoljuk a milyen Fantázia nevű honey chili. A Tibor, amit választott csirke, az mézes chili, az enyém pedig mézes, borsos marha. Van a marhám, és itt pedig a csirke. Ezért mindösszesen
3000 forintot fizettem. A legdrágább egyébként a halászlé volt. Ő megvárt minket a hajó kirándulása. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah. Tonight I'm lucky because I meet with Hungarian because that one I remember during my school time I was a fan of Hungarian football team. So as I said just now, I still remember a few of its players like Tibor Nyelasi, Sandro Kocsis, Okay. and then Puskas, and then who's the goalkeeper? Very familiar, you know. Helyi megye Szaravaknak a parlamentje. Egészen elképesztő. Nagyon szép. Itt a Darul Hanaf híd, ami egy gyalogos híd, és két partot köti össze. Néni nagyon tud pózolni. Rettenetesen. Kellene tőle tanulnom. Ja. Ez a hajó itt úgy tűnik el van süllyedve, vagyis el van, de azon pedig ott laknak, ahogy látom. Itt ki fogunk mi is szállni, mert a kivelükban ki szeretne. És közben itt horgásznak a fiatalok. Cicavárosba végre látok egy cicát. Cicit? Meg is találtuk a Tibornak a barbárt. Tibor már örül, megtalálta a helyét, most ő kerül sorra. Cicavárosba találtam egy cicát is, aki ilyen kedves, és itt leül az ölembe. Igen. Vagy nem, elmegy. Itt hagy. Tibor kerül sorra, és hajat vágnak. Kucsingba, Malajziában, Borneó szigetén. Ez az eddigi legkeletre fekvő hely Magyarországtól. És legközelebb van az Egyenlítőhöz. Egyenlítő csupán 360 km innen. Kis barátom itt követett engem, hogy szépen átjött a székre, de hát Macskavárosban neki saját székre. És visszajön. Alright, that's all. Take care. Nice to meet you. Bye, nice to meet you too. De csak átmászott rajtam. A borotvás Tibornak, de túléli. Nézd fejét. Igaz, hogy a macskák itt rettentően el vannak kényeztetve. Hát nem tudom, fodrász-e? Én a cicával vagyok elfoglalva. Oh, micsoda fényjáték! Erről nem is tudtam.
gyönyörű, és mintha még látványosabb is lenne, mint Szingapúrba volt. Ezt megszívtuk, mert nem tudunk átmenni. Itt a parlament előtt le van zárva a kapu, és nem tudunk átmenni a hídhoz, a gyalogos hídhoz, autóknak pedig nincs híd. És mi előbb nagyon vagányan elküldtük a hajóst, hogy mi nem megyünk. Hogy most valahogy kerítenünk kell egy hajóst, vagy hát nem tudom, mert a Grab se tud átvinni innen. A Krokodil úrtól be is van itt kerítve minden. Úgy néz ki, hogy sikerül visszajutnunk, de hajóval, mert se Grab, se a helyi megfelelője, a Maxim nem jön, mert az összes a másik felén van. Ugye úszni itt most mondták a helyiek, hogy az nem ajánlott, mert az csak egy másodpercig tartana, annak ellenére, hogy nem látjuk a krokodilt, ők itt vannak. És főleg itt a horgászók körül ólálkodnak, úgyhogy elég, hogyha ide lejövünk, és leülünk a horgászokat nézni, akkor is van esélyünk. Már jön a megmentőnk. És még ebben a hajóban is lehet fizetni QR kóddal, csak ugye az helyi. Bácsika itt üzemelteti a hajót nekünk, és olyan halka az elektromos motor, ami hajtja, hogy én nem is hallottam. Mert ugye az hátul van. És megérkeztünk a város egyik legnagyobb nevezetességéhez, a Macska Múzeumhoz. Világ egyik legkülönlegesebb múzeumának nevezik. Ezer tárgy mesél arról, hogy Egyiptomtól napjainkig hogy jelent meg a macska a művészetekben, a popkultúrában, és azt mondják, hogy egyszerre vicces és nagyon-nagyon informatív is a múzeum, és itt pedig már a bejárat. Az egyik legmeglepőbb kiállítási tárgy az számomra ez a babahordozó, amit itt a helyiek előszeretettel használtak. Ez a kiállított darab, ez 70 éves. Olvasom itt, hogy amikor a Buddha meghalt, akkor, és átkelt a nirvánába, akkor az összes állat egyszerre oda lett hívva, hogy ezt együtt nézze és szemtanúja legyen, a macska viszont túlaludta ezt az egészet. Még a lépések is cicatalpnyommal vannak jelölve. A múzeum a világon mindenhonnan összegyűjtötte a macskákról készült alkotásokat, akkor a musicaleket, mindent, amit macskával kapcsolatban el tudunk képzelni. Ez csak egy bevásárlóközpont oldala volt a múzeumhoz vezető úton, de a városban minden tele van macska ábrázolásokkal, rajzokkal, festményekkel, szobrokkal, még este kivilágított lámpák is macskát ábrázoltak. Megérkeztünk Kuching legszebb mecsetéhez, bár igaz, nem ezt írtam be, és végig nekem mutatta, hogy oda megyünk, amit beírtam, csak azt nem értettem, hogy mi tart ilyen sokáig. És valamilyen ismeretlen helyen állt meg nekem egy utcában a grabos. Így, ha már itt vagyunk a közelben, akkor megnézzük ezt a mecsetet. A másik úgyis este 10-ig nyitva van. A legszebb mecsete Kuchingnak. Ez itt a megye
33%-a muszlim vallású. És meglepően sok keresztény van, úgy szintén ilyen 30% körül, de csak ebben a megyében ilyen kiemelkedő a számuk. Többségében muszlim lakosok élnek Malajziában. Azért külön meglepő, mert a ország többi részében a muszlim lakosok száma ilyen 65% átlagban. A macska fővárosról annyit megjegyeznék, hogy annak ellenére, hogy ez a macska fővárosnak kinevezett városka, több helyen sokkal több macskát láttam, bár itt is sok volt a folyóparton, de úgy általában a városban sokkal kevesebbet láttam, és azok a kevesek pedig annyira nem voltak kedvesek, mint például Törökországban vagy Izraelben. Ilyen gyönyörű a mecset, a hagyma kupoláiról lehet felismerni rögtön és társítani Kucsinkhoz. A tematika folytatódik, ez itt egy ilyen macskás kávézó. Ilyen autót még sosem láttam. Gyanítom, hogy maláj, és ahogy ez is. Ez utóbbi, az Attila. Protonnak a tigris a jele, a maláj tigris, és a teljes neve Perusahan Automobil Nacional. Az Attila pedig egy maláj gyártmány, szintén maláj gyártmányú SUV autó. Rengeteg kis autójuk van. 1000 köbcentisek leginkább. Most megyünk megnézni egy szép kis templomot. Tua Pek Kong templomot nézzük meg most, ami Kuching legrégebbi kínai temploma. Bácsi ott fönt viszi a füstölőt. A 19. században épült, és a föld és a jólét védelmezőjének szentelték. Ez a főbejárat. A legszebb példájának mondják itt a városi sokszínűség tekintetében. Azt, hogy szép, azt alá tudom támasztani. Valóban gyönyörű. A maláj tigris. Most pedig megyünk megnézni egy másik kínai templomot, ami szerintem még ettől is szebb. A Hong San-si templom szintén nagyon régi Kuchingban, és a 19. században építették a kínai telepesek, akik a biztonságért és a jó szerencséért imádkoztak itt. A templom a buddhizmus, a taoizmus és az ősök tiszteletének az elemeit ötvözi. Meg kell hagyni, sokkal szebb, mint a másik volt. Persze az a legrégebbi. Szerintem ez viszont a legszebb. Gyönyörű. A díszítések azok nem csak dekorációk, hanem minden elemnek van saját jelentése. Még a sárkánynak például védelmező ereje van, hát az erőt és a védelmet jelképezi. A piros szín a szerencsét,
az arany pedig a jólétet szimbolizálja. Füstölők pedig a kapcsolatot jelentik az emberek és az Istenek között. Ezek áldáspapírok, melyekkel szerencsét, egészséget és jólétet kívánnak az emberek. A helyi sütik mindenféle változatban. Van márványos, van csíkos, úgyhogy egyet meg fogunk kóstolni, csak nem tudom melyik legyen. Meg is lehet kóstolni, akkor ezt megkóstoljuk. Melyik az a szivárvány? Az. Igen. Fele-fele. Azt kell mondjam, nem rossz. Úgyhogy valamiért fogok venni. Kóstoljuk az eredetit. In February. Last February. Oh, okay, thank you. Azt is, igen, csak... Mindegy. Olyat veszünk? Hát most nem tudom, hogy melyiket vegyük meg. Szerintem veszünk egy eredetit. És én azt a színeset szeretném, amit legeslegelőször láttam. Semmiféleképp nem dinnyéset. Azt szeretném. Ezt a színeset fogom megvenni, Tibor hű marad a hagyományokhoz. Én ezt. Bácsi tornáztatja a térdét. Ezek a tradicionális hajók, amik a folyó két partjáról szállítják át az embereket, 1 ringgit az ára. Szemben viszont nappali fényben a Sarawagi parlament. Sarawak másik jelképe a csíkos sütemény, a keklapis, ami eredetileg ilyen volt, de ahogy elkezdték mindenféle színűben is sütni, sokkal jobban elterjedt, és egyfajta jelképe lett a megyének. Most meg is fogom kóstolni, amint ki tudom nyitni. Ez a sokszínűséget jelképezi. Ez a legszínesebb. A hagyományos hajó, amin találkozik a modern híddal, és napelem van rajta, mint a hajón. Tiborral megállapítottuk, hogy ez a legszebb gyalogos híd, amit eddig láttunk. Ezen is van napelem. Kuka is cicás. Most oda igyekszünk az indiai mecsethez, ahol a hajók szintén kikötnek. Az az egyik állomásuk. Az indiai mecsetet az indiai muszlimok hozták létre a 19. század végén. Kuching egyik legrégebbi mecsete. És itt van az indiai mecset, cölöpökön áll, amelyhez hasonló Jeddában és Zanzibáron már láttunk. És
Még amit itt látunk a parton, az az, hogy rengetegen futnak. Inkább kocognak, de rengetegen. Tibor veszi a nadrágot, hogy be tudjunk menni a mecsetbe. Én már felvettem. És már sétálunk is be. Szép két beöltözött muszlim pár. Bár igaz, a Tibor rövid ujjúban van. Az sem ildomos, de attól el lehet tekinteni. Gyönyörű, szép türkiszkék szőnyeg. Gyönyörű. Iszunk valamilyen helyi specialitást, ilyen Kopi Sea Special, én pedig ilyen Air Russell. Már ott készül is. Fogalmunk sincs, hogy mi lesz ez. Eszpresszót akartam felkutatni, de nincs. Mindenki küldött a Starbucksba, hát oda nem megyek, mert oda mehetek máshol. Igen, hát gondolom koffein nincs is benne, csak ilyen. De az enyém az jó néz ki, az finom lesz. Majd cserélünk. Meleg is, és hideg is. Majd meglátjuk, milyen lesz. Ó! Ó, az enyém az nagyon jó. Pontosan eltalálta az én számízét. Jó savanyú. A leghíresebb macskaszobor Kucsingban, és Kucsing maga macskát jelent maláj nyelven. Még karácsonyfa is van kivilágítva. Ez Kucsing második leghíresebb macskaszobra. Ha tetszett a videóm, lájkold, hype-old, írd meg kommentben, hogy mit szeretnél még látni tőlem, valamint iratkozz fel. Köszönöm!